Na, hát, sziasztok! Most egy kicsit Talking Angeláról fogok keresgélni a interneten, hogy miket írnak róla. Gondoltam, hogy ez a téma engem igen érdekül, és egy kicsit utána fogunk most böngészni, hogy mit írnak róla. Akkor beírom, hogy Talking Angéla szeme, és megnézzük, hogy miket írnak előle. Új gépen van, igen, ha nem vettétek észre. Akkor megnézem, hogy miket írnak erről a egészről. Talking Angéla szeme, megnézzük ezt. Na. Korábban már beszámoltunk a Talking Angéla kapcsán kialakult rémhírterjesztésről, aminek akkor az urbanlegends.hu járt utána. Na semmi, egy kicsit tovább. Pár napja egy ember feltörte az alkalmazást. Ez az ember pedofil, most rögtön töröljétek le az alkalmazást. Az ember, aki feltörte, 50 éves. De emberek, ez gyagyaság, hogy egy 50 éves embert ilyen foglalkoztassa. Ez emberek, ez ökörség, hogy egy 50 éves ember arra pazarolná a drága idejét, hogy játékokat tör föl, most közben figyeltik. Tehát ugye? Hát ez ökörség, hogy egy 50 éves ember ilyenekre pazarolná idejét. Oké, lát, hogy valaki van a macska szemébe, de tutira nem egy 50 éves ember. Oké, ez tutira nem egy 50 éves ember van ott. Jó van, az tuti fixod, nem? Ilyen lehet a szemébe, mindjárt megmutatom, hogy milyen csávó lehet ott. Talking Angéla szeme. Várjatok, mindjárt meg is mutatom, hogy milyen ember lehet a szemébe. Obrászki, itt vagy. Mindjárt meg is mutatom, hogy milyen. Itt van-e? Ilyen csávó lehet a szemébe, ilyen fajta. Tudod, nem egy 50 éves faszi. Azt mondják, hogy az a ember van a szemébe, de hát ez röhögséges emberek, hogy egy 50 éves ilyenekkel foglalkozna. Az azért ökörség, hogy egy 50 éves csávó van a szemébe. Jó, ez az ökörség. Jó van? Oké. Az kamu szerintem, hogy egy 50 éves ilyenek érdeklik, jó? Hogy egy vén ember ilyenekkel foglalkozna, ilyen játékokkal, ugye? Na biztos. Maximum emberek ilyenfajta csávó lehet a szemébe, ilyenfajta. Érted? Ilyen-e? Ilyen. Persze nem ez az ember pontosan, hanem ugye valami ilyen félelmetes, egy ilyenfajta csávó lát a macska szemébe, ilyen, az 20 évesnek néz ki ez az embere, vagy én nem tudom, hogy ez hány éves. Jó, de maximum ilyen fajta látott a szemébe, ilyen-e? Tudod? Ilyen. Fiatal ember lehet ott. Jó, ez a 20 éves, maximum egy 20 éves körüli csávó lehet ott, nem egy 50 éves ember. Ez ökörség itt. Jó van? Na, egy 50 éves ilyenekkel foglalkozik biztos, ilyen játékokkal. Jó, maximum ilyen, ez lehet a szemébe. Jó? Vagy mindjárt megmutatom még, hogy melyik. Itt a képeknél. Legörgetünk. Itt láttam egy képet, csak hova a faszba tűnt. Na, nem találom azt a rohadt képet. Nincs meg. Várjátok, így beírom, lehet, hogy itt kidobja. Talking Angéla. Beírom angolul, hogy ES, és úgy talán megmutassa. Várjatok, valahogy így. Jaj, hol az a kép? A faszom tudja, hogy hol van. Nem találom.
mindegy. Maximum emberek, maximum ilyenfajta ember lehet a szemébe. Ilyenfajta. Tudod? Ilyen-e? Nem egy ilyen. Nem egy ilyen. Hogy nem egy ilyen. Jó? Hát egy 50 éves ember ilyenekkel fog foglalkozni. Jó? Maximum ilyesmi, ilyenfajta fiatal csávó lehet a szemébe. Jó? Ez nem tudom, 20 évesnek néz ki, vagy talán fiatalabb. Ez maximum ilyen fajta lehet a szemébe. Jó van? De egy 50 éves nem fog ilyenekkel foglalkozni, az biztos. Jó? Ez ökörség. Akkor olvasom tovább még mit ír. Az ember, aki feltörte 50 éves, és a lányok telefonszámát, adatait is elkéri, de be tud törni a telefonodba is, és megnézheti a képeit, zenéit, stb. Szóval vigyázzatok. De, ember, egy szerkereskedőt nem érdekli az, hogy te neked a telefonodon milyen zenéid, meg nem tudom, mi képeid vannak. Egy szerkereskedőt, ha le se bassza, hogy neked a telefonodon milyen zenéid vannak. Ez ökörség. Egy szerkereskedőt az nem foglalkoztass. Hát a magasról lebassza, hogy te neked milyen zenéid vannak a telefonodon. Érted? A magasról lebassza. A magasról lebassza, hogy te neked milyen zenéid vannak a telefonodon. Tudod? Egy szerkereskedőt az érdekli, hogy jó-e a veséd, azt elvigyenek, azt szépen kivágják a veséd, szíved, májod, meg a én nem tudom midet. Jó van? Egy szerkereskedőt az érdekli, ám a zene, nem a zenéid, jó? Ez ökörség. De figyelj, lát, hogy igaz az a ökör, mondjuk én se tudom, hogy ez igaz-e, de azért említettem nektek valamelyik videóban, hogy ugye ez igaz, mert én valamit ott tényleg észrevettem a szemébe. És arra gondoltam, hogy titokban lássáknak, de ugye nem tudom, hogy igaz-e ez a ökörség. Úgyhogy le is törültem, már nincs meg a telefonomon ez a ökörség. Már le van törülve. Úgyhogy nem tudom, hogy ez igaz-e itt. Jó, és nem tudom. Jó van, de azért vigyázni. Jó van? Olvassuk tovább. Közelebbről megnézve a szemébe egy ember lapul. A képeken minden bizonyíték rajta van. De baszki! Azt mondja, a képeken minden bizonyíték rajta van, de oké, lát, hogy ez bizonyíték itt. Várjatok, hol volt az a kép? Hol van? Valahol itt volt. A faszban van. Mindegy. Ez ökörség, emberek, jó van? Oké, lát, hogy vannak a interneten olyan képek, amik egy kicsit olyan valósnak tűnnek, például ez is olyan valós-e? Várjatok, csak nem tudom. Talking Angela szeme képek. Ez is egy olyan kicsit valósnak néz ki, ez a kép egy kicsit igaz, hogy egy kicsit olyan valósnak néz ki, az igaz. Lát, hogy vannak is olyan képek, amik így néznek ki, Azt írja, hogy egy 50 éves ember, de ember, egy 50 évest ilyen ökörségek nem érdeklik. Tudod, ilyen játékok egy 50 évest. Tudod, egy 50 évest ez nem érdekli. Érted? Maximum ilyen csávó lehet a szemébe, tudod? Ilyes valaki. Tudod? Ilyen csávó lehet a szemébe. Tudod? Nem egy 50 éves csávat, az ökörség. Jó van? Egy 50 éves nem fog ilyenekkel foglalkozni. Egyáltalán, jó? Biztos nem. Akkor még nézzünk valami más tárű. Cica de megnézem ezt, te inkább gyerekrablók figyelnek az alkalmazáson. Megnézzük ezt a oldalt.
Ezt itt bezárom. Gyerekrablók figyelnek az alkalmazáson keresztül, ettől a mobillaptól rettegnek a szülők. És ugye ott látszik az a szoba. Mondjuk én, amikor játszottam ezzel alkalmazással, amikor én ezzel játszottam, akkor én ezt a szobát nem láttam, ami most itt van. Én nem láttam ezt a szobát. Gyakorlatilag nem láttam. Úgyhogy lát, hogy a szoba az kamu emberek. Ez a Talking Angela szeme, várja, mindjárt megmutatom. Ez a szoba, ez kamu-e. Ez kamu, ez a szoba, ez nincs. Jó van, már amikor én játszottam a Talking Angelával, megnéztem a szemét, és nem láttam ott ezt a szobát. Tehát azt gondolom, hogy valamennyire azért látszona. Ugye, hogy ott van a szoba, az látszona. Ugye, hogy ott van. De én nem láttam ott ezt a szobát. Nem láttam. Érted? Nem láttam ott semmilyen szobát. Csak azt a furcsa dolgot, amit nektek elmeséltem a videó. Azt láttam csak, jó? De egy kicsit vigyázzatok, jó van? Mert nem vicces. Jó van? Jó? Ki tudja, hogy igaz-e ez a ökörség, aztán végül elrabulnak ilyen gyagyaság miatt. Ugye? Egy játék miatt. Jó, úgyhogy vigyázni. Jó van? Oké? Vigyázni ilyen gyagyaságokkal. Jó? Már ki tudja, hogy ez egész igaz-e. Jó? Ki tudja. Lát, hogy még nem rabultak el. Figyelj, én arra is gondoltam, hogy talán még azért nem rabulhattak el engem, mert vagy nem adtam meg a adataimat, már persze nem vagyok hüle, hogy megadjam, mert nem tudhassuk, hogy igaz-e, vagy azért, mert ugye én Szlovákiába élek, ide gyakorlatilag nem fognak úgyse átjönni, ugye ezek a emberek Szlovákiára, nem hiszem, hogy lesznek a hülék, hogy átjöjjenek, úgyhogy az is lát, hogy azért nem vén, vagy én nem tudom, jó van? Most nem tudom, hogy mit gondoljak erre egészről. Akkor olvassuk tovább. A Talking Angela nevű alkalmazás letöltésével a rémhírek szerint a gyermekeket rossz szándékú, esetleg pedofil emberek figyelhetik meg, elrabolhatják, szervkereskedelem áldozatává tehetik, egyesek még valamilyen emberralakot is vélnek felfedezni a macskasz. De én nem látom ott semmilyen embert. Az igaz, hogy láttam valamit a szemébe. Az igaz, hogy láttam, de az nem emberi alaknak nézett ki, hanem valami olyan fura dolog. Már meséltem nektek, hogy láttam benne valamit, de ez nem emberi alaknak nézett ki. De manipulált képek is terjednek már a neten, amelyekre utólag photoshopoltak sejtelmes alakot a macska szembogarába. Hát én például most nem tudom, hogy például itt ez a képe. Van. Ez a kép. Volt itt valami kép, csak a lófasz tudja, hogy hol van. Hát itt ez a kép, ez a piros valamilyen, ez Photoshop én szerintem, vagy ez csak olyan képzelze. Ez nem valós. Ez itt látszik ugye, hogy meg van csinálva. Gondolom, hogy ez látszik, hogy ez csak így be van csinálva, ugye? De ez viszont nincs becsinálva. Ugye? Ez nincs becsinálva. Ez nincs megcsinálva Photoshoppal. Ez nem tűnik olyan Photoshoposnak. De nem tudom, jó, hogy ezek nem tudom, jó, én nem tudom. De figyelj, a macska szemébe nem egy 50 éves emberek. Az ökörség, hogy egy 50 éves ember ilyenekkel foglalkozik. Az ökörség, hogy egy 50 éves ember ilyenekkel foglalkozik, ilyen játékokkal. Hát ez nevetséges, hát az ökörség, nincs. Jó? Maximum a szemébe valami ilyen lehet-e. Jó? Valami ilyesfajta ember. Jó? Ilyen fiatal. Valami 20-as. Ez biztos valami 20 valamennyi, vagy kevesebb ez az embere. Jó, maximum ilyen lehet a szemébe. Jó van, de 50 éves nem hiszem, hogy ilyenekkel törődne.
Oké? Nem hiszem. Na, ennyi lett volna, majd jön a 2 része, addig is sziasztok!